Köszöntöm a kedves nézőket. Én Bluefire 11 vagyok. Mondjuk ezt nem is kell mondanom, nem mindegy. Hát... Annyit szeretnék igazából mondani, hogy egy kis ideig nem lesz videó. Nem azért, hogy nem fogok csinálni, vagy valami, vagy akármi, nem lesz semmi gond, csak ezt nem nagyon szeretném elmondani, de elmondom, hogy most volt, milyen nap van ma, szerda? Ja, szerda. 2 nappal ezelőtt volt a műtétem, és nehezebb fogok tudni így videót csinálni, hogy közben így hát műtét után nehézkes lesz, úgyhogy körülbelül max. 1 hétig nem lesz, vagy nem tudom hogy, de utána majd fogok többet is csinálni, egyre többet is próbálok majd csinálni, úgyhogy ennyi. Hát ennyi lenne ez a kis videóska. Köszönöm, hogy megnézitek, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!